És ez a Road 66 haver, ez a moziban a Tripla X, az Elvis meg a Jimi Hendrix ugyanúgy szól, elcseszed jól. Na sziasztok, ezeket Huni Gameplay, és ebben a videóban jelenleg fogunk egyet honfolyalózni. Játszunk egy villámháborút. Hát a klasszikus nézeten megyünk, és mozgó térkép. Sajnos most csak robotok ellen tudok játszani, mert nem tudtam, hogyan lehet játszani másokkal. Én teljesen új nekem az új honfoglaló játék, a régivel játszottam. Még olyan 2018 környékén. Terjeszkedés. Ne van. 5428 körül lehet. Legközelebb én voltam, csak 467 métert tévedtem. Szerintem menjünk, terjeszkedjünk Somogy megye felé, mert ugye ott van a ellenfél bástyája. Szerintem megint terjeszkedjünk erre. És Baranyához. Hát... nem kell segítséget, írja meg valami ötöt, nem tudtam. Hát nekem már matek nem megy, ezt el kell mondjam. Azt azért elmondom, hogy mostantól fognak jönni új videók. Tehát lesz még Forma 1-es videó, lesz több honfoglaló. Hány forintot érte vele? Azt kell segítség. Jó. Ezt nem tudtam magamtól. Terjeszkedjünk Veszprém megye felé, hogy azért a zöldeket is meg tudjuk győzni. Vas megye jó lesznek szerintem most. Szóval 1813. Szóval igen, elmondom, hogy mostantól hetente egy vagy két videó lesz, ez biztos. És ne felejtjétek el, hogy vasárnap lesz 16:40-től is live. Menjünk a jó öreg Borsodba. – 1952. Csak egy tipp. Nem sokat tévedtem. Megkapjuk Borsodot. Most menjünk akkor 7-esbe. 7-es megyét szeretnénk elfoglalni. Szabolcs lesz most a még szerintem. Tudom, 2. Nem tudom. Azt tudja rakni a kérdés. 33. Kezdődjön a csata! Most jön akkor a csata. Én szerintem rámegyek Fejér megyére. Jó van, akkor jó volt a tippem. Szerintem 21-et. Hát! Jó sokat tévedtem, itt nem mondjak. Kék jön. Tudtam, hogy minket fognak támadni. Széki Attila. A legnagyobb új beszorkoló, akit ismerek. 18. Hoppá, de jó tippem volt. Megvédtük Somogy vármegyénket. Na hát ezt most valahol nem tudtam volna, szóval kell mindegy ez. Kék támad. Megint Somogyot. Szerintem partizsán. Így gondoltam. – 850. Hülye vagyok? 956.
Anyád, 1 évet tévedtem. Hát gondoltam, hogy már a honfoglalás után volt. Menjünk, leszettem a bárjára. Kodály Zsolt. Hát ezt jól elrontotta. Azt nem voltok még alsóba, énekórákon. De fajta. Na ezt már azért tudtam. Szerintem 12. Hát közelebb volt. De legalább egy bársát le tudtunk rombolni. Jelen áll lesz, mint én mutatom. Szerencsére. Következő honfoglalban szerintem már online fogok játszani. Megint rámegyek. Annyi. Jó, majd látszik a nyelvtanból 3-9-re állok. Ezt tudtam volna pedig. Még jövök. Megint. Hátra. És tudtam, hogy jó vagyok földre, szerencsére. Jó, 10 volt. Utolsó lehetőség van, legyen történelem, kérlek. Úr, köszönöm, magára vagyok. ...1996. Mi van? Ja, én nyertem. Jó. Hát ezt a játékot de nagyon könnyen meg tudtam nyerni. Kivéve, hát tudtam. Botalós. Jó, van, nagyon jól állok. Az ATV-nél dolgozik, azt hiszem 1962 tippelek. 67. AI1-ek közelebb járt a csonti tizedes. Mondom, semmi még a botokat tudok játszani, de megnyertem. Torony magasan 2100 ponttal. Többet szereztem, mint a csonti tizedes. És ez a Road 66 haver, ez a moziban a Tripla X, az Elvis meg a Jimi Hendrix ugyanúgy szól.